Így használt profin a kréta festéksprét. 24 szín van belőle, amiből a marokkói türkiszt fogjuk kipróbálni egy kis ajtón. Mindegyikhez 2 szórófejet kapsz, a feketével a nagy felületeket tudod lefújni, a fehérrel pedig a kicsiket. Gyorsan és egyszerűen lehet megújítani ezt a bemart felületet, ilyen lesz. Keres egy ruhát, amit nem sajnálsz, legyen maszk, száraz és nedves törlőkendő, illetve gumikesztyű. Fontos a jól szellőző helyiség, mivel erős illata van, takard le a környezetében a tárgyakat, kint tele fog menni bogárral. A lefújandó felületed legyen zsír- és pormentes. 2-3 percig erősen kell rázni a flakont. Ezután végez egy próbafújást is. Ha fektetve szeretnéd festeni, akkor valami ilyesmi módon emeld el az alaptól, hogy ne legyen majd gondod az oldalak festésével. Az első réteget vízszintesen vidd fel szépen sorban egymás után. Ne felejtsd el, hogy ott vannak az élek is, menjél körbe azokon is. Ha ezzel megvagy, akkor várj 10 percet legalább. Utána pedig indulhat a második réteg, most pedig már függőlegesen. Egy extra mat felületet kapsz az összes krétafesték sprével. Bármikor cserélhetsz közben szórófejet is, ez nagyon egyszerű, csak le kell szedni az előzőt, rátenni a másikat, csak arra vigyázz, hogy ilyenkor ne nyomd meg, hiszen akkor már is jön belőle a festék. De nézzük, mi a különbség. Ez a fehér, egy ilyen vékony csík, a feketével pedig egy ilyen széles sávot kapsz. Végül fordítsd meg a flakont, a szórófejből fújt ki az ott maradt festéket, és töröld szép tisztára a következő munkához. Egy ecsetnyom és csöpögésmentes felületet kaptál. Ezeket a krétafestékeket megtalálod a Tapétakarnis weboldalán.